Az fog esni? De azért még számít, hogy a Mikulás is el tudott jönni hozzá, ugye? Nyelvszerűen csinálni. Mondjuk el még egyszer, jó? Arra csinálják, karácsonyról énekel, megérkezett, jaj de jó, minden csupa feljékol. Csak a kicsik milyen szép előre volt ki. Kis karácsony, nagy karácsony, kisütőre már a karácsony, a kisütőt már ide déle, a tegyen meg melegíve, jaj de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gertya, szép könyv labda, jaj de szép a karácsonyfa. Nagyon ügyes voltál, Csani. Ügyes, tudod, végig ezt a apának már elénekeljük még egyszer is, akkor segít. Vendike, énekelje te is. Kis karácsony, nagy karácsony, kis ütem már a karácsony, a kisült már ide véle, a legyen meg melegébe. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya, itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Béke szálljon minden házra, kis családra, nagy családra, karácsonyfa, fenyőága, kincsél békét a világra. Jól van, nem látlak, nem látlak. Elbújtam én is. Szia, Jürike! Szia, Jürike! Nagyon idősek vagytok. Hogy? Elmondtátok a versenyt? Elmondtuk a jó kívánságot is? Hogy is van, amit anyáinknak el tudunk otthon mondani? Karácsony ünnepén az a kívánságom, legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint amilyen bent lakik az emberek szívében. Ti el tudjátok olvasni? Tényleg? De jó! Na nézzük meg, valaki még jött ide hozzánk? Hát sziasztok! Szia, Gépi! Itt van Hé, legyen! Gyertek vissza a lépcsőről, jó? Följön a grépike, jó? Alex, gyere te is. Megvárjuk, még a grépike is level.